Az elmúlt csaknem egy hét rendkívüli helyzete után újra stabilizálódott Magyarország energiaellátása. Hamarosan új szakaszába léphet az otthoni energiatároló program. Önerő nélkül is megvalósulhat vállalatának energetikai beruházása. Bemutatjuk az ESCO PPA finanszírozás lehetőségeit vállalkozások számára. Megnyílt az ESI Energy Energia Klub. Kedvezmények, pályázatfigyelés és hasznos energetikai információk egyetlen közösségben. Köszöntöm kedves nézőinket, Önök az Energia Híradót látják. Jó hír, hogy megszűnt a rendkívüli energetikai helyzet, így a korábban kért fogyasztáscsökkentő intézkedésekre jelenleg már nincs szükség. Az elmúlt napokban bebizonyosodott, hogy összefogással és felelős döntésekkel egy nehéz helyzeten is úrrá lehetünk. Ugyanakkor ezek a napok fontos tanulsággal szolgáltak. Az éghajlat változásával egyre gyakrabban találkozhatunk hasonló kihívásokkal, ezért hosszú távon új szemléletre lesz szükség az energia- és vízgazdálkodásban. Ennek az energetikai forradalomnak mi magunk is részesei lehetünk. Ezúton is szeretnénk megköszönni azoknak, akik már korábban energiahatékonyabbá tették otthonukat vagy vállalkozásukat, hogy példát mutatnak a felkészülésben. Akik pedig még csak most gondolkodnak ezen, számukra is jó hír, hogy minden apró lépés számít. Legyen szó egy korszerűbb nyilászáróról, jobb szigetelésről, vagy később akár egy napelemes rendszer és energiatároló kialakításáról. Az ESI Energy csapata megbízható partnerként ezentúl is ön mellett áll. Egyre több jel utal arra, hogy hamarosan megnyílhat az otthoni energiatároló program igazolási szakasza. Ez azt jelenti, hogy a sikeresen előregisztrálóknak rövid időn belül be kell nyújtaniuk a szükséges dokumentumokat. Ezt követően pedig gyors ütemben indulhatnak el a kivitelezések. Mi már felkészültünk. Raktárainkat feltöltöttük a legmodernebb Foxes energiatároló rendszerekkel és inverterekkel. Az akciós ajándékklímák is megérkeztek. Szeretnénk, hogy aki már bizalmat szavazott nekünk, annak a beruházása a lehető leggyorsabban és a megszokott gondossággal valósuljon meg. Ha önnek nem sikerült előregisztrálnia a programba, akkor sincs minden veszve. Jelezze felénk érdeklődését. Előjegyzésbe vesszük és segítünk megtalálni az ön számára legjobb megoldást. Amennyiben szeretné, készítünk egy kedvező áru, készpénzes ajánlatot energiatárolóra, akár invertercserével együtt. Vagy értesítjük, amint újabb támogatott pályázati lehetőség nyílik. A tartósan magas energiaköltségek ma sok vállalkozás működését nehezítik meg. Sokan csökkentenék energiafüggőségüket, de nincs lehetőségük pályázati támogatást igénybe venni, vagy saját forrásból finanszírozni egy beruházást. Az ESCO PPA finanszírozási konstrukció segítségével a beruházás akár önerő nélkül is megvalósítható, miközben a vállalkozás már az első hónaptól alacsonyabb energiaköltségekkel működhet. A futamidő végén pedig a napelemes rendszer és az energiatároló akár a vállalkozás tulajdonába is kerülhet, így a hosszú távú energiamegtakarítás teljes mértékben a vállalkozásnál maradhat. Nagy örömmel jelentjük be, hogy hivatalosan is elindult az ESI Energy Energia Klub. Ez számunkra nem csupán egy kedvezményprogram. Az Energia Klubbal egy olyan közösséget szeretnénk építeni, ahol ön mindig időben értesülhet a legfontosabb energetikai hírekről, pályázatokról és fejlesztési lehetőségekről. A tagság ingyenes. Már a csatlakozással 5% kedvezményt biztosítunk, nagyobb beruházások esetén pedig akár 10%-os kedvezmény is elérhető. Köszönjük a bizalmat! Végül következzen az időjárás. Európa jelenleg rendkívüli hőhullámot él át. Magyarországon is tartós, extrém meleg várható. Vigyázzon magára! Ha teheti, 10 és 18 óra között kerülje a közvetlen napsütést. Fogyasszon elegendő folyadékot és lehetőség szerint hűvös, árnyékos helyen pihenjen. Otthonát ebben az időszakban érdemes napközben hűteni, amikor az energiarendszer terhelése ezt lehetővé teszi. A klímaberendezést pedig lehetőleg ne állítsa 26 Celsius fok
alá. A jó hír, hogy ezt a sok napsütést a napelemes rendszerek kiválóan hasznosítják. A mostani időszak ugyanakkor arra is emlékeztet bennünket, hogy világunk változik. Érdemes ezért lépésről lépésre felkészíteni otthonát a jövő kihívásaira. Használja ki a nyár hátralévő részét a feltöltődésre. Ha pedig már vannak tervei arra, hogy milyen apró lépésekkel teheti otthonát energiabiztosabbá, keresse kollégáinkat, akik szívesen segítenek a felkészülésben. Töltődjön okosan! Önök az Energia Híradót látták. Köszönjük megtisztelő figyelmüket! Kívánunk Önöknek sok napsütést, jó terveket és okos energia megoldásokat. Viszontlátásra!